Gyerekek, egy eszméletlen jó munkán vagyunk túl. Ügetőn mentünk egy galocsárét, bementünk ott a kanyarba, és 2,5 kör olyan überke kentre. Poszi barátom, jó magam, Niki és Palcsika barátunk, Vimár Dvornyiki Stál. Ez a két lovacska, büszke is rá. Jó melót mentünk, megizzadtak, majd lespriccelem őket, lemosom most jó sok séta, alamezzó. Elszívok egy cigit addig, megiszom egy fél liter jégert, míg hazaérünk, ugye elég hosszú az út, mert szépen elkortyologatom, ami nekem 5 perc szokott lenni egy üveg jéger, de így szép lassan ebbe a melegbe, szép finoman, fokozatosan. Jó gyerekek, nem mondom, nagyon jó melót értünk. Jó van kis babucika. Néha elkapta úgy a vasat, néha meg... Hogy? Ja, menjenek onnan, kifele. Előbb is, aki mondta cigány. De mit szednek, csigát? De miért nem mennek ki a telepről? Itt voltak a kanyarban, úgy kellett rájuk szólni. Szia palikám, megörökítünk, Andika hát halátja, férje urát és Gergőt. Sziasztok. Sziasztok. Nem elég a lovakkal küzdeni, még a traktorokkal is kell. Mindennel. A locsoló rendszer. Jaj! Na gyerekek, ala mezzo! Teljesen rossz helyen!